Üdvözlünk a Vacsmodzsó Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 10 olyan tudományos kísérletet gyűjtöttünk össze, amelyek elég rosszul sültek el. I thought I was doing something good for science, but in the end it was the worst thing I could ever have done. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban olyan kísérleteket nézünk meg, amelyek nagy mennyiségű kárt okoztak, túl messzire mentek, vagy egyszerűen csak bizarrak voltak. 10. Guatemalai szifilis kísérletek. 1946 és 1948 között az Egyesült Államokban egy olyan kísérletet indítottak el, amelyben az orvosok 1300 szemét fertőztek meg szifilisszel, kankilisszel és gonorreával az alanyok tudta és beleegyezése nélkül. Több száz katona, prostituált, árva és pszichiátriai beteg lett az áldozatuk. Az 1300 fertőzött közül csak mintegy 700-an kaptak orvosi kezelés penicillin formájában, így több száz embernek kellett megtapasztalnia ezen szörnyű betegségek teljes erejét. Legalább 83 személy halt meg ennek az embertelen kísérletnek a következtében, és mindez csak azért, hogy kiderítsék, mely gyógyszerek képesek hatékonyan megállítani a fent említett vírusokat. 9. Clarence Daly sugárfertőzése. Ma a röntgen sugarakat a tuberkulózistól a csonttörésig mindenféle betegség diagnosztizálására használják, így életeket mentenek meg. Erős sugárzásuknak azonban pusztító hatásai is lehetnek, ahogy azt Thomas Edison megbízható asszisztense Clarence Daly a saját bőrén tapasztalhatta meg. Daly üveggyári szakember volt, és segített Edisonnak a röntgenfókuszcső és a fluoreszkáló lámpa kifejlesztésében. Sajnos Daly úttörő munkája végül véget vetett az életének. Edison kísérleteinek és Daly munkájának radioaktív hatása miatt Daly sugárfertőzés szenvedett, ami miatt elvesztette a haját, és fekélyek alakultak ki a kezén. A szélsőséges kezelések ellenére, beleértve mindkét karjának amputálását is, Daly 1904-ben életét vesztette. 8. MK Ultra. Pacing the hall this morning, saying, I'm just a prisoner. I feel like Jesus on the cross. Can feel the nails in my hands. Ahogy már korábbi videóinkban is beszéltünk róla, a kormányzati szervek nem szűkölködnek szörnyű emberkísérletekben a történelemben. 1953 és 1973 között a CIA több ezer emberen végzett elmekontroll kísérleteket, hogy felfedezze a hipnózis, a kínzás, a bántalmazás és a pszichoaktív drogok, például az LSD hatásait. Ezeknek a kísérleteknek az volt a céljuk, hogy kiderítsék, milyen módszerekkel és drogokkal lehet meggyengíteni az emberi elmét, és arra kényszeríteni őket, hogy információkat adjanak ki. He also was put in an insulin coma for 36 days with a recording beside him saying that your mother hates you. A kísérleteket több ezer amerikai és kanadai állampolgáron végezték el illegálisan, akik közül sokan veteránok voltak és nem is tudták, hogy mit tesznek velük. Bár a pontos szám nem ismert, de többen meghaltak a kísérlet következtében. 7. Dorseti biológiai hadviselési kísérletek. And all those children seem to have gone on to have these problems. 1953 és 1975 között az Egyesült Királyság kormánya kísérleteket végzett saját polgárain, hogy meghatározza a biológiai hadifegyverek lehetséges hatásait. Kezdetben a Porton Down tudósai nagyjából 25 ezer négyzetkilométernyi területen használták a cink-kadmium-szulfidot szimuláló szereket, amelyeknek nem volt jelentős hatása az állampolgárokra, akik tudtukon kívül voltak kísérleti alanyok. Az 1960-as években azonban a tudósok élő baktériumokat használtak a tesztek során, és Dél-Dorsettet vették célba, ahol a szénabacillus volt a kísérleti ágens. Bár ezen kísérletek pontos eredményei máig ismeretlenek, de a környéken sokan úgy vélik, hogy a kísérletek születési rendellenességeket okoztak. There must be something, because every girl's been affected one way or the other. So, you know, one girl suffered a tragedy. 6. TGM-1412. A leukémia egy szörnyű betegség, amely hatalmas pusztítást okoz a beteg testében, ezért természetesen kiemelt fontosságúak azok a gyógyszerek, amelyek potenciálisan kezelhetik az állapotot. A rákgyógyszerek természetéből adódóan azonban számos vizsgálaton át kell esniük, mielőtt embereken alkalmaznák őket. TGM-1412 was intended to treat cancers by educating our own immune system into dealing with them. Sajnos a TGM-1412 kísérleti gyógyszer esetében túl korán kezdték meg az emberi vizsgálatokat, és 8 fiatal férfi önként jelentkezett, hogy teszteljék rajtuk a gyógyszert. It was never really discussed in great detail. It was just one point in 10-15 points that was said out. A gyógyszer beadását követő egy órán belül hat önkéntes szervezetében citokin vihar alakult ki.
Within a minute or two, I was feeling like I had hypothermia. A szer szervi elégtelenséget, magasra szökő lázat és elviselhetetlen duzzanatot okozott. A betegek hetekig kórházban voltak utána, néhányan pedig még testrészeket is vesztettek el száraz üszkösödés miatt. Would the drug hadn't been in my system? Is there any chance it could flow onto the children? 5. Dr. Rhodes szörnyű pályafutása. Bár a kísérlet kapcsán lényegében megtörtént a gyilkosságok beismerése, a beismerőnek soha nem kellett szembenéznie semmilyen következménnyel. 1931-ben dr. Cornelius Rhodes klinikai kutatásokat végzett Puerto Ricóban, ahol vérszegénységben szenvedő betegeket vizsgált. Miközben Puerto Ricóban élt, Rhodes írt egy aljas gyűlölködő levelet, amelyben bevallotta, hogy megölt 8 gondozásában lévő beteget és többeknek rákot transzplantált át a testükbe. Bár a későbbi nyomozás során nem találtak bizonyítékot a bűncselekményekre, 13 beteg mégis elhunyt Rhodes gondozása alatt. It uncovered another letter which the governor deemed worse than the first. But the governor, who was appointed governor, he's a mainlander who's been appointed and not elected, suppressed that letter. Az esetet sajnos a szőnyeg alá söpörték, és Rhodes az orvosi szakma egyik ünnepelt alakja lett. Cornelius Rhodes never faced a hearing. Not only that, he didn't even get fired. 4. A washingtoni és oregoni börtönök sugárzási botránya. Az Egyesült Államok börtönrendszerét erőszakossággal és embertelenséggel vádolták, hiszen a múltban előfordult, hogy a foglyokat kísérleti nyulaknak is használták. Dr. Carl Heller, endokrinológus, 1963 és 73 között Washingtonban és Oregonban bebörtönzött férfiakat hatalmas mennyiségű sugárzásnak tett ki, cserébe csekély havi $5. Amikor a foglyokat később vazektómiára kényszerítették, az orvos további $100 fizetett nekik. Ezzel egyidejűleg 1963-ban a Washingtoni Egyetem kutatói több mint 200 bebörtönzött férfit vetettek alá sugárzásnak, hogy tanulmányozzák a hosszú távú hatásokat. Amikor ezek a férfiak később gyermeket nemzettek, a babák közül legalább 4-nek születési rendellenességei voltak, de a tényleges szám ennél sokkal magasabb lehet. 3. A szörnykísérlet. Ha egy tudósnak még a kollégái is elborzadnak a módszereitől, akkor az egy jel lehet arra, hogy átértékelje a kísérletét. 1939-ben az Iowai Egyetem végzős hallgatója Mary Tudor és Wendell Johnson pszichológus beszédterápiás kísérleteket végeztek 22 árva gyermeken. A vizsgálat során a gyerekek közül 11-et szanaszét dicsértek a beszédterápiás foglalkozások során, míg a gyerekek másik felét egyszerűen kinevették. A nevetség tárgyává tett gyermekek közül sokan még évekkel később is súlyos pszichológiai károsodás jeleit mutatták, egyesek pedig egész életük hátralévő részében. Közel 7 évtizeddel később az állam $1,2 millió ítélt meg a túlélőknek a lelki károk miatt. 2. Stubbins Firth sárga láz megszállottsága. 1801-ben Stubbins Firth orvosi tanulmányokat kezdett a Pennsylvániai Egyetemen. Az 1793-as sárgaláz járvány inspirálta, amely több ezer ember életet követelt Pennsylvániában, és kutatásai gyorsan a betegségre irányultak. Firth elmélete szerint a betegség egyáltalán nem fertőző, és borzalmas kísérleteket végzett, saját magát használva kísérleti alanyként. Sárgalázas betegek hányadékát öntötte a karján lévő vágásokba, sőt, még a szemébe is. Amikor pedig ezektől sem fertőződött meg, megfőzte a hányást és belélegezte a gőzöket, majd áttért a fertőzött testnedvek elfogyasztására. Firth szerencséjére a hányadék, amit használt, késői stádiumú betegektől származott, és már nem tartalmazta a vírust, így minden igyekezet ellenére elkerülte a fertőzést. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangombat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. 1. A Stanfordi börtönkísérlet. Az Egyesült Államok történetének egyik leghírhettebb és egyik legetikátlanabb pszichológiai kísérleteként tartják számon a Stanfordi börtönkísérletet, amelyet 1971. augusztusában több napon keresztül folytattak. You're going to be very pleased to know that you all have been chosen to be the prison guards. A kísérlet a börtönéletet volt hivatott utánozni. A résztvevők egy része az őrök, mások pedig a rabok szerepét játszották. This isn't about fun, this is a job. Yeah, but for 15 bucks? Yeah, 15 bucks that I really need. A kísérlet során az őrök a hatalomtól megrészegülve egyre brutálisabbá váltak a foglyokkal szemben, ami komoly pszichológiai károkat okozott, beleértve a teljes mentális összeomlást és a zombiszerű viselkedést. Come on, man, don't do that. It hurts my ears. Maybe you'll think about that next time you get yourself put in the hole.
Mivel a kísérlet annyira kicsúszott a kezükből, ezért 6 nap után felfüggesztették az egészet. Bár a kísérlet borzalmas volt, pozitívan megváltoztatott néhány szempontot az Egyesült Államok börtöneinek működésében. Ti vettetek már önkéntesen részt bármilyen kísérletben? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!